A bolgár kormány bejelentette, visszavonja vitatott 2026-os költségvetési tervét, miután hétfő este tömegdemonstrációk voltak Szófiában és az ország számos városában. A költségvetés az adók és a társadalombiztosítási járulékok jelentős emelését javasolta, ami elsősorban a munkavállalókat és a hétköznapi embereket érintette volna. Ellenzői szerint a tervezet megpróbálta elfedni a széles körben elterjedt kormányzati korrupciót. A kormány ma úgy döntött, hogy a Nemzeti Közgyűlés szervezési szabályzatában előírt eljárásnak megfelelően visszavonja az állami költségvetésről, valamint az egészségbiztosítási alap és a közbiztosítás két költségvetéséről szóló törvénytervezeteket, közölte a kormányfő este. A 100 000-nél is több főt megmozgató tüntetéseket a fő ellenzéki koalíció szervezte, amely a Folytatjuk a változást és a Demokratikus Bulgária pártokból áll. A kormány ezúttal talán meghallotta a tüntetők hangját. Mindez elkerülhető lett volna, ha már a múlt héten visszavonták volna a költségvetést. Most már késő. A tüntetők azt akarják, hogy a kormány távozzon a bolgár politikából, mondta a Folytatjuk a változást elnöke. Хората на протеста искат оставката на това правителство и излизането на Борисов и Пеевски от българската политика. A miniszterelnök kizártnak tartja, hogy a kormány lemondana, mindezt a stabilitás szükségességével indokolta, mondván az ország januártól az euróövezet tagja lesz.